Rádió M-et hallgatja. De ha a hírek hátterére is kíváncsi, Tartson velem 2-től péntekig minden este 8 után. Kultúra, bűnügyek, programos sport és minden, ami bennünket borsodiakat érint. Mozai. A Rádió M háttérműsora. Demko Norberttel. Rádió M. A megye kedvenc rádiója. Rádió M, a ma és a holnap ritmusa Miskolc-Ósz, Kazincbarcik, a Demko Norbert vagyok, a következő 3 órát együtt töltjük, szép estét és jó éjszakát, jó pihenést mindenkinek. Ebben az órában egy kicsit a Diósgyőri polgárőrökkel foglalkozunk, amellett, hogy zenélünk is persze. És most Egy újabb óra. a megye leghallgatottabb rádiójával. Következik a Mozai. A Rádió M-en. Ez a Rádió M, és ma este egy kicsit a Miskolc-Diósgyőr Polgárőr Egyesület tagjaival beszélgetünk. A vonal végén itt van Lövei Tamás, az Egyesület alelnöke. Szervusz, köszöntelek! Szia Norbi! Kezdjük onnan, hogyan lesz valaki polgárőr. Hát ezt úgy mondhatnánk, hogy lehet polgárőr, akiben van egy olyan kis elszántság, hogy a lakó környezetéért tegyen, a biztonságáért, és a saját, meg a szomszédjai épségéért. De ennél azért nyilván több kell ahhoz, hogy valakiből polgárőr lehessen. Le kell tenni valamilyen vizsgát? Igen, van egy polgárőr vizsga, amit minden polgárőrnek kötelező letenni, aki szeretne lenni. A 18. életévét be kell tölteni hozzá, hogy polgárőr lehessen, és büntetlen előélet. Itt lakó közösségekről beszélünk, itt általában mindenki tud mindenkiről mindent. Könnyebben megtudni azt, hogy ki a bűnöző, ki nem, de általában mindig egy ilyen olyan összeszokott csapat szokott összejönni, és nem szokott ilyenben probléma lenni. Ti melyik lakóközösséget, hogyha lehet így hívni, képviselitek pontosan? De hogy Diósgyőr egy nagy terület, tehát ezen belül hol tevékenykedtek pontosan? Bulgárföldtől felfele Ómasáig a még, és Perecesre is át szoktunk járni, ahol több probléma is szokott lenni, meg általában egész Miskolc szerte vagyunk. Ez mit jelent ez a nagy terület? Hány emberen oszlik meg? Hányan vagytok jelenleg? Jelenleg 21 fővel teljesítünk szolgálatot, és egy gépjárművel. Nyilván mindenki, gondolom, egyéb elfoglaltsága, munka, vagy esetleg iskola mellett végzi ezt. Hányan vagytok egyszerre szolgálatban? Ez mindig változó, lehet mondani azt, hogy minimum 2 fő, mert az a kötelező, de általában egy 3-4 fő, hanem több, össze szokott jönni. Mivel telik el egy napotok? Hát ez mindig változó, attól függ, hogyha például a elnök úrunk ad ki valami utasítást, hogy valamit nézzünk meg, akkor persze akkor azt szoktuk megnézni, de általában járőrözéssel és a dohányboltok ellenőrzésével, hogy minden rendben van-e. Nagyon fontos, ugye a reggeli műsorban is volt erről szó, hogyan lehet megvédeni a dohányboltokat. Diósgyőrben nem tudom most hirtelen, volt már valami atrocitás dohányboltokat illetően? Szerencsére azt lehet mondani, hogy nem volt még probléma a dohányboltok környékén, se a dohányboltokban. De gondolom ilyenkor azért bementek, nem tudom, benzinkutakra, éjjel-nappali boltokba, tehát mindenhol megnézitek, rendben van-e, gondolom rendben van minden. Tudsz mondani esetleg olyan példát a közelmúltból, ahol a ti közreműködéseknek köszönhetően sikerült esetleg bűnesetet vagy bűneseteket megelőzni? Akár több ilyet is mondhatsz. Sajnos ezzel információval nem szolgálhatok, mert a történt is bármikor az még a rendőrségi nyomozás alatt, és erről is nem adhatok információt. Ja, nagyon titokzatosak vagytok. Jó, akkor én nem is kérdezek semmit. Annyit még mondjunk el, hogyha valaki szeretne hozzátok csatlakozni, tehát kifejezetten a Diósgyőri, Miskolc-Diósgyőri Polgárőr Egyesület tagja szeretne lenni, mert az ott élők védelmét szeretné ő is szolgálni szabad idejében, nyilván ezt tegyük hozzá, hogyan teheti ezt meg? Hát akár a Facebookon is meg tudtok találni a www.facebook.com/polgárőrség Diósgyőr címen, vagy diósgyőr.polgárőrség.com honlap címe. És akkor nyilván felveszik veletek a kapcsolatot, és akkor elmondjátok, hogy milyen vizsgát kell tenni, gondolom egy kicsit leellenőrzitek az illetőt, és akkor utána már tagja is lehet a polgárőrségnek, ugye? Igen, tagja lehet, de van egy 3 hónapos időszak, mikor ő egy járőrpárosban nem mehet, hanem minimum 4 fő vagy 3 fővel kell kint lennie, hogy ő is tanulja a dolgokat, hogy mi történik, mikor, hogy kell intézkedni. Említetted a Facebookot, és viszonylag régebben figyellek már titeket. Ti gondolom valamennyire azért fiatalokból álltok, tehát teljesen 21. századi polgárőr egyesületről van szó, nagyon jól használjátok a közösségi oldalakat. Ez nem minden polgárőrségnél van, így ezért mondom. Igen. Jól mondom? Jól mondod, és azt lehet mondani, hogy az egyesületen belül is nagyon változó korosztály van, a 20 évtől akár a 50 évig található emberek, de inkább a fiatalok, akik vannak a csapatban. Jó, rendben. Tamás, köszönöm, szerintem mindent elmondtunk most így hirtelen, amit el lehetett a Miskolc-Diósgyőri Polgárőr Egyesületről. Én arra kérlek, hogy add a telefont Lőrinc Róbertnek, és akkor beszélünk egy olyan kampányról, amiről nagyon fontos néhány szót ejteni. Igazából ezért hívtalak fel titeket. Tudja, miről
beszél a város. A mai és a holnap ritmusa ez a Rádió M. Ebben az órában a Miskolci diósgyőri polgárőröket vesszük egy kicsit górcső alá. Beszélgető partnerem Lőrinc Róbert, az Egyesület egyik tagja. Szia! Sziasztok! Először is üdvözlöm a Rádió M hallgatóit. Nagyon örülök, hogy témába került ugye a polgárőrség és a munkája. Én gyakorlatilag egy támogató, ötletgazda és mezei polgárőr vagyok, aki szeretne tenni a lakókörnyezetéért, és mindenféle ötletet bevetünk, hogy kellemesebbé egyrésztről, és nyilván biztonságosabbá tudjuk tenni a lakókörnyezetünket, tehát Diósgyőr és Nagy Diósgyőr területét. A polgárőrség, vagy a polgárőr egyesületek ugye elsősorban civil szervezetek, tehát államilag azért nem finanszírozottak, ti a szabadidőtökben működtök, és most jött el az a pillanat, hogy ugye ti is kértek egy kicsit segítséget. Hogyan és milyen módon tudnak nektek segíteni? Ugye elindult a Figyelünk kampány. Így van, nagyot álmodtunk, tulajdonképpen a kampány ötletgazdája én magam vagyok, és fontosnak tartjuk ugye a szlogenünket is, önként, önökért. Gyakorlatilag ez egy 100%-ig civil szervezet, ugye nem támogatott, illetve non-profit. Elsősorban azért találtuk ki ezt a Figyelünk kampányt, mert mi is szeretnénk többet hozzátenni a közbiztonsághoz. Ez gyakorlatilag egy olyan jellegű kampány, amelyben elég nagyot álmodtunk, de szeretnénk megvalósítani, és ehhez mindenképpen szükség van a lakosság együttműködésre, illetve nyilván ennek fokozására. Ez abból áll gyakorlatilag, hogy mi mindent megteszünk azért, hogy rend legyen a környékünkön, és ezügyben a jelenlétet szeretnénk növelni, valamint nyilván az együttműködést fokozni, mind a társszervekkel, tehát rendőrség, a diósgyőri rendőrös, aki egyébként is nagyon jó kapcsolatot ápolunk velük, valamint nyilván a többi a közterületfelügyelet és más hatósági szervek. Tehát egyrészt velük is szeretnénk a jelenlétet fokozni, valamint ami még másik fontos kiemelendő, hogy most mi szeretnénk egy picit kérni némi segítséget. Nyilván ugye szűkösek mindenütt a keretek. Mi általában ugye önként és idézőjelben gyakran saját zsebünkből finanszírozzuk a tevékenységet, járőr tevékenységre gondolok. Most azt találtuk ki, hogy szeretnénk beszerezni 3 vagy 4 darab robogót nyilván, ahogy a támogatások engedik, illetve URH rádiókat, tehát itt a technikai fejlesztés irányába szeretnénk elmenni. Cserében nyilván mindent meg fogunk tenni a közbiztonság fokozásáért, illetve azért, hogy rend legyen a környezetünkben. Röpködnek a milliárdok, ugye, amikor az ember a televíziót nézi, és hirtelen gondolom a hallgatóknak elképzelése sincs, hogy ennyi pénzt kellene nektek összeszedni. Azért mondjuk el, hogy itt nem több 10 millió forintról van szó, ugye? Így van. Tehát gyakorlatilag a mi kampányunk, az a Figyelünk kampány, ami Miskolc-Diósgyőrben indult. Ez még itt az első kezdeményezés a megyében, illetve a polgárőrség életében. Gyakorlatilag mi körülbelül egy 375 000 forintra satszoltuk itt a technikai eszközök értékét. Nyilván ehhez mindenki a sajátját hozzáteszi, de mi is ilyen 100-tól 5000 forintig, illetve mindenkinek nyilván a közérzetére bízzuk, illetve a pénztárcára bízzuk, hogy esetleg akarja támogatni, vagy mennyivel tudja ezt az úgynevezett hozzájárulást, ezt a matricát megvásárolni. Itt nincsenek kötöttségek, tehát mindenki önként, aki úgy érzi, hogy tenni szeretne a Diósgyőr és lakókörnyezete biztonságáért, kérjük, hogy támogassa ezt a kezdeményezést. Mindenütt megtalálhatóak leszünk, illetve nem olyan óriás az összeg, hogy egy picit hozzá tudjunk járulni mi is a biztonsághoz. Most tényleg néhány 100 forintról van szó, amivel már lehet titeket támogatni, és vásárolnak is egyben ugye a támogatók egy matricát. Aki kiragasztja ezt a matricát, mondjuk, hogyha kertesháza van a postaládára, tehát így gyakorlatilag a kerítésre, vagy bárhová máshová, azzal ugye jót tesz magának is. Mondjuk el miért? Gyakorlatilag, aki megvásárolja ezt az úgynevezett Figyelünk kampánymatricát, 2 jót is tesz. Egyrészt hozzájárul ugye a kampány sikeréhez, ami egyértelműen a közbiztonságot növeli, a másik pedig nyilván azokon a járőr útvonalak kialakításánál fokozottan figyelembe fogjuk venni ezeket a matricás területeket, hiszen van egy adatbázisunk erről, hogy ilyen járőr útvonalakat kell, hogy érintsünk, és nyilván ezekre a lakásokra ugye jönnek majd a nyári szabadságolások, ugye elköltöznek, vagy külföldre utaznak. Ezekben az esetekben ugye jobban oda tudunk figyelni ezekre az ingatlanokra, és várhatóan ezeknek a matricáknak a hatására, ugye a jelenlét fokozása miatt tulajdonképpen talán a bűnözők is úgy érzik, hogy nagyobb a lebukás veszély az ilyen házaknál. Ezt
megmondom őszintén, hogy egy másik nagyon jól működő példát vettünk át ezzel a matricával, hiszen biztonsági cégek is ki szokták deklarálni, hogy igenis ez a ház, ez is ez a szolgálat által védett, vagy netán rendőrségi védelem adtál, és ezekbe az ingatlanokban általában kevésbé követnek el bűncselekményt. Mi is ezt szeretnénk átvenni, és ez ügyben nyilván tennénk is. Lőrinc Róbert, kicsit köszönöm, zenélünk egyet, mindjárt folytatjuk. És a holnap ritmusa, ez a Rádió M. Folytatjuk a beszélgetést Lőrinc Róberttel, a Miskolc-Diósgyőri Polgárőr Egyesület egyik tagjával. És van még egy fontos dolog, amiről beszélnünk kell, ez a Diósgyőri kereső. Mi ez? A Diósgyőri keresőt tulajdonképpen azért hoztuk létre, illetve azért merült fel az ötlet, mert számos esetben tapasztaltuk, hogy bizonyos dolgokat, kerékpárokat elloptak, rendszámtáblákat elhagytak, kutyusokat keresnek. Ez ügyben szeretnénk további lakossági segítséget nyújtani ezeknek a megtalálásához, illetve próbáljuk tehermentesíteni a diósgyőri rendőrösöt, hiszen azért elég sok a bejelentés, és úgy gondoljuk, hogy a több szem többet lát elven sokkal hamarabb elő lehet keríteni, vagy akár az információval hozzá tudunk járulni, hogy ezek a tárgyak, rendszámok, kerékpárok, vagy bármi egyéb elveszett, ellopott tárgyak hamarabb megkerülhessenek. Hova lehet ezeket, mondjuk, hogyha képpel rendelkeznek, eltűnt kutya, cica, rendszámtábla, bármi, valahogy meg tudjátok ezt osztani? Hogy kell ezt elképzelni? Gyakorlatilag úgy kellene elképzelni ezt a dolgot, hogy van egy weboldalunk, ugye a diósgyőr.polgárőrség.com, ezen létrehoztunk egy külön felületet, a Diósgyőri keresőt. A Diósgyőri kereső oldalon, amennyiben eljutatják hozzánk a weboldalunkon található e-mail címre a keresett tárgyat fényképpel és minél bővebb leírással, információval, hogy a keresésben hatékonyan tudjunk segíteni, abban az esetben mi a járőrökkel ugye napi szinten egyeztetünk, és megosztjuk ezt az információt, valamint a lakossággal közösen nyilván elkezdjük keresni, és megpróbálok az előkerítésében hozzásegíteni őket. Jó, én annyit tudok nektek ígérni, hogyha esetleg mi tudunk bármiben nektek segíteni, akár egy ilyen keresőben, hogy a rádióan Facebook oldalán esetleg megosztunk egy képet, vagy nyilván természetesen, hiszen elsősorban a rádió vagyunk, nem Facebook oldal, tehát bemondjuk a rádióban, akkor nyugodtan keresetek minket, jó, és akkor megpróbálunk segíteni. Nagyon köszönjük a rádió segítségét, és mindenképpen hallgatni fogunk, és minden információt, amit tudunk, természetesen megosztunk veletek. Egy dolgot mondjunk még el a végére, ha valaki esetleg a ti területeteken belül lakik, tehát a Bulgárföldtől Ómassáig gyakorlatilag, és szeretnék kérni a ti segítségeteket, hogy esetleg gyakrabban járőrözzetek arra, mert gyanús alakokat látott, akkor telefonon el tud titeket közvetlenül érni? Ha el, akkor hogyan? Van egy ügyeleti mobilszámunk, +36 208 089 098. Ha valaki nem tudta megegyezni, akkor fent van a weboldalon diósgyőr.polgárőrség.com. A Lövei Tamás, Lőrinc Róbert, köszönöm szépen. Köszönjük mi is, és mindenkinek további jó Rádió M hallgatást kívánunk. Köszönöm szépen, és remélem ilyenkor éjszakánként, és azért minket hallgattok egy kicsit munka közben. Ezt nyugodtan elmondhatom, hogy nem csak figyelünk, de a Rádió M-et is figyeljük, és hajrá M-esek, hajrá Diósgyőr. Hajrá Diósgyőr. Kultúra a bűnügyek közé.